Sziasztok, srácok! Ahogy a címből is láthatjátok, 10 éves lett a FNAF. Most erről lesz egy kicsi beszélgetés. Szerintem sokak szerint nem is kéne bemutatnom, hogy mi is a FNAF. Ez egy horrorjáték, de hogyha esetleg nem tudod, hogy mi az, akkor keressél rá. Igazából erről lesz szó, hogy az elmúlt 10 évben, amikor megszületett ez a játék, alig ismerte pár valaki a kezdetekkor, de azután egyre jobban elkezdtek történni az események. Gameplay videók lettek belőle creepypasták, történetek születtek belőle. És hát ugye az összes történetben, amit valaki kitalál, abban mindig ott van az, hogy a Purple Guy megölte az 5 gyereket. És hát nagyon sok animáció született belőle. Nagyon sok, de tényleg rákerestek a neten, és több tucatnyit dob ki gameplayek közül is, mindenhol egyszerűen. És hát most ugye a FNAF 1 lett 10 éves, ugye nagyon sokat köszönhetünk Scott Cawthonnak, ugyanis ő alkotta meg ezt a csodálatos játékot, amit több milliók, több 100 milliók szeretnek máig. Tényleg még máig játszanak, tehát ez egy olyan játék, amit lehetetlenség szinte megunni. De hogy ne csak itt beszéljek erről, lépjünk is be a FNAF 1-be. Na szóval itt is lennénk. Akkor New Game. Játszunk ezzel a csodálatos játékkal. Ma lett, tehát június 15-én volt az évfordulója. Ma lett 10 éves, amikor látjátok ezt a videót. Igen, én most a demót tudtam letölteni, elnézést kérek. Próbáltam teljesen az eredetit, csak sajnos nem sikerült. Ja, és elnézést kérek, de nem lesz rajta hang a játékon. Nézzük. Én amúgy régen nagyon durván féltem ettől a játéktól. Most 89%-on van az áramon. És hát nagyon sok easter egg született a játékokban, nagyon durván el van rakva. De tényleg annyira durva ezzel játszani. Én szerintem akkor kezdtem el játszani, amikor olyan 4 vagy 6 éves volt a játék. Még így az első éjszakán senki nem akar nagyon elindulni, de 2 óra van, ilyenkor szokott állítólag Bonnie elmenni, de nem megy el. Igen. Másik telefonomon megvan az eredeti, de most ezen a telefonon tudom most csak fölvenni ezt nektek. Hát igen, látszódik, hogy demo, hát nézd meg, amikor bekapcsolom a kamerát, még föl se emeli, csak így random bekapcsolja. Gyerünk, meg kell nyerni. Nem úgy, tudom, hogy nem hiszitek el, de én azért nagyon ilyen horror szakértő vagyok, ilyen több játékot is már kijátszottam, ilyen horror játékba. Önnél nem senki nem akar jönni, úgyhogy addig pihenjünk egy kicsit. Csika. Lehet, hogy most rosszul tudom, de én szerintem Bonnie szokott elsőnek elmenni. Na most mi van? Na, hát ez rohadt jó, most már mind a 2 eltűnt. Hol vannak? Itt van Bonnie. Egy Csika, gondolom a konyhába. Dixie, a Freddy. Hello! Jó. Hát te így jót érzel. Ott van Csika is. Már 4 óra van. Gyerünk. Meg lesz. Meg lesz, ha én ezt mondom. Nem hiszel bennem? Azt mondod? Rosszul hiszed.
No, nem akartam kilépni a kamerából. Mátóra van, hát gyerekek, én dur és lazítás. Ott is van, gyerekek, Cheetah da G. Jó! Ákos, nagyon durva volt kivinni a Night 1-et. Úristen, biztos nehezedre esett. Úristen, már most elindult a Night 2. Úgy. Na jó, van, játszunk, az közben még pár dolgot Úristen, Bonnie már eltűnt. Itt van. Na, tényleg pont erről jut eszembe, hogy Scottnak, a játékkészítőjének, akitől a legjobban félt, az Bonnie volt. És hogy miért? Rohadt jó kérdés. Hol van? Ott van. Jó. Azért nem kéne elfogyasztani az áramot. És amúgy majd írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek melyik a legfélelmetesebb FNAF. Szerintem még mindig a 4. Mert a 4-et azt egyszer nem tudtam kijátszani, tehát ott mindig is a Night 2-ig tudtam eljutni, onnan tovább már nem. De tényleg, hogy ott max hangerőre kell venni a játékot ahhoz, hogy halljad, hogy mikor susognak ott az ajtó mögött, és hogy rájuk zárt. De hogyha még véletlen egyet világítasz, akkor meg olyan rohadt hangos a jumpscare. Hol vannak? Csika. Itt van Bonnie is. Jó. És amúgy csatlakozzatok majd a Discord szerverünkre, lesz a leírásban. Ezt ne felejtsétek el. A rohadt élet. Látod? Kicsit is nézem a kamerát. Amúgy éreztem, hogy meg kéne nézni az ajtót, mert hogy nem láttam sehol. Game over. Az ott én vagyok, akinek kihullott ott a szeme. Igen. Igen. Még írjátok meg, hogy szerintetek melyik volt melyik a kedvenc FNAF játékotok. Na jó, van, akkor folytassuk azért. Az a helyzet, hogy már mindenki hozzáfűzett egy kicsit is a történethez, és össze-vissza van az egész. De tényleg össze-vissza. Nagyon szépen néz ki. Látom, fehér a fogad, legalább mosol. Na, hol van? Jó. Scottnak amúgy a legutolsó videója, amit felrakott YouTube-ra, az már 8 éve volt, azt hiszem. Nagyon durva. Én a helyében felraknék videót, hát 3 millió feliratkozóval, tesó. Azzal az eléggé könnyű. De tényleg szerintem ő is így indult ezzel a játékkal, hogy alig fog vele valaki is játszani, és mégis több 100 milliók játszák ezt a játékot. És nekem is a nagy kedvenceim között van ez a játék. Tényleg, ezt is elmondom nektek, én ilyen hülye Noki 9 vagy 8 évesen azt hittem, hogy ez tényleg létezik ez a hely, és hogy csináltak belőle csak egy játékot, és ezért de most tényleg képzeljétek el, ahogy Google Maps-en folyamatosan néztem, hogy hol található ez a helység. És találtam párat, amit így hívnak. Freddy Fazbear Pizzeria, meg ilyenek. De szerintem ez csak ilyen kamu. Vagy nem tudom, hogy tényleg itt nevezték el az éttermet. Na mindegy. Hát ami ilyen igazi, tehát például szerintem Scottom, hogy az ilyen Chuck E. Cheese-ből, meg az ilyenekből nyerte az ötletet. És akkor kitalált az egy jó kis történetet, hogy volt egy ember, hívták, hogy Purple Guy mondjuk, vagy hogy William Afton, csak hát ez az álneve, hogy Purple Guy, vagy hát akit így szoktunk mindig hívni, és kitalált, hogy akkor ő most öltözön be a legrégebbi ruhába,
a Springlock öltönybe, és akkor menj egy gyerekeket elcsalogatni. Aztán ölje meg őket, nem tudom. Hát igen, végülis ettől lesz egy horrorjáték híres a története miatt. Ezért szerették meg leginkább ezt a játékot. Csak az már mennyi ideje ott áll? Az nem jó. Az nem jó. Az nagyon nem jó. Na, végre visszatért a szia! Szia, Bonnie! 5 óra, nem kéne elcseszni. És amúgy srácok, várható nálunk is a srácokkal, az ilyen Oliver, Levi meg Zsigától készíteni fogunk egy Minecraft FNAF filmet, hogy mi megmutatjuk, hogy hogyan is történhetett igazából ez a dolog, tehát az egész történetet így megpróbáljuk 4-en eljátszani. Lehet, hogy még fog jönni egy-kettő segítőkész ember. Lezárom az ajtót. Csak nem kéne elfogyni az áramnak, az mondjuk nem lenne túl jó. Az se túl jó. Itt van Bonnie. Jó, cheated a G, srácok. Azt amúgy, hát már régebben amúgy ezt se tudtam nagyon kivinni. Ezt a játékot. Thanks for playing the demo. Ja, mégis van a demo verziónak. Tehát remélem, srácok, hogy szerettétek ezt a kis videót, és majd akkor találkozunk egy következő videóban. Addig is sziasztok!